Hajman Péterné vagyok. Amikor Magyarországon beindult az ISO 9001-es rendszernek a bevezetése, akkor az első között voltunk, aki ezeket a rendszereket bevezette. Több mint 700 cégnek a minőségirányítási rendszerét, majd a környezetirányítási rendszerét, majd ezek után az információ és biztonsági rendszerét, és az összes minden olyan minőségfejlesztéssel kapcsolatos témát végeztük, ami egy cég életében előrelépést jelenthet. Azzal együtt, hogy az ISO 9001-es bevezetése nagyon sok területen, gépiparban, nem tudom végig sorolni, minden területen, a kórházaktól az iskolákig dolgoztunk, közben nagyon nagy hangsúlyt helyeztünk az összes olyan minőségtechnikáknak a bevezetésére és oktatására, amivel a cégek életét előbbre tudjuk vinni. Munkánkat segítette különböző külföldi neves tanácsadó cég, például a David Hutchins nevezetű egyik legnagyobb minőségkurúval közösen alakítottunk egy olyan iskolát, ami az Oktával közösen a 6 Sigma bevezetésére vonatkozott. Ahogy a kor fejlődik, és ahogy a technikák előbbre jutnak, mindig együtt haladunk, és én még mindig tanulok, és a legújabb módszereket tudjuk alkalmazni a cégek életébe, így a legújabb terület most a coach technikának a bevezetése és oktatása, ami jelen pillanatban indult el a cégünknél. De ide sorolhatnám a Comenius programba való részvételt, ide sorolhatnám a Lean Managementnek a bevezetését. A referenciáink közül nagyon büszkék vagyunk a Samsungnál végzett munkánkra, a MÁV területén végzett nagyon-nagyon sok területen különböző rendszereknek, ott kezdtük bevezetni a 8D-nek a módszereit. Büszkék vagyunk arra, ami most a legnagyobb büszkeségem, hogy a Nyíregyházi Oktatókórháznál, ahol mindenféle rendszert bevezettünk, most kerül sor az információbiztonsági irányítási rendszer bevezetésére, ami talán azt hiszem a kórházak életében az első. Büszke voltam a Dunasztír Kft-re, ahol minden rendszernek az újonnani bevezetésének ők voltak a tanulói, tulajdonképpen azzal együtt tudtuk mi is nagyon jól megtanulni, és hát nagyon sok informatikai cégnél, a Műszaki Egyetemnek a környezetirányítási rendszerének a bevezetése a Nukleáris Intézetnél, az volt a tavalyi évünk legnagyobb referenciája, tehát végül is nagy cégek és nagyon sok kis és középvállalkozó cégnél dolgozunk, nyomdáknál több mint 56 nyomdában dolgoztunk, ami az egyik legjelentősebb, nagyon sok informatikai cégnél dolgoztunk, tehát alapjában véve sikeresnek tekinthető a cégünk. Másik tevékenységi területünk a legnagyobb része az oktatásokra vonatkozik. Körülbelül 4 évvel ezelőtt akreditált a FAT minket felnőtt oktatási intézményként. Legjelentősebb oktatásaink közé tartozik talán Magyarországon is a vezető auditor képzés, az IRCA által regisztráltan. Én jó magam egy IRCA által regisztrált vezető auditor vagyok. A legsikeresebb oktatásaink a cégekhez kihelyezett különböző minőségtechnikák oktatása. Ez nagy részt köszönhető a Siva professzornak is, az őnála tanult dolgoknak. Nagyon nagy büszkeségem azt, hogy a tavalyi évben, amikor itt volt Magyarországon, akkor megjelent egy új könyve, az Áttöréses fejlesztés irányítása, és ennek a bejegyzésére vagyok nagyon büszke, amiben köszönni a TQM-ben végzett munkámat az eddigi évek folyamán. Másik nagy terület még a minőség megbízhatóság, egyetlen szakmai folyóirat Magyarországon. Ennek a szerkesztő bizottsága vagyok már lassan sajnos, nem tudom, 30 éve. Általában véve a minőséggel kapcsolatos tapasztalataimról, vagy valami új szabálynak a megjelenéséről szoktam ebben az újságban írni. Cégünk 2001 óta folyamatosan tanúsítva van az ISO 9001 rendszer alapján, arra, hogy a tanácsadói tevékenységet végezhetjük bármilyen területen.
másik ilyen tanúsítványunk, amit már említettem, a FAT által akkreditálva vagyunk, ez a felnőtt képzéshez mindenképpen elengedhetetlen és szükséges volt. Kitüntetéseim közül, amire a legbüszkébb vagyok, az a Siba professzortól kapott 2001-ben. Tulajdonképpen addig én vezettem a Siba Alapítvány által alapított minőségi díjaknak a kuratóriumába a bírálati díjakat, az elbírálásokat, de ezen kívül még 1990-ben, amikor ez az egész Siba program megindult, akkor is Siba program, vagy Siba díjba részesültem.